Belejteted a csipet? Ha nem teszed fel a YouTube-ra, nem vagy ember. Tehát... Hát mit tesz? Mi a fasz lát Isten? Ott van fent, aztán ne Fogd az keresed már. anyapicsáján. Komolyan, bazd meg. Esküszöm van fent, tiszta új. Gyere ide, gyere, odaadom, csak hagyd már, tedd vissza. Azt hiszed, ki vaklak? Hol büdös faszban van? Te egy meltbímbót keresnél, ott mit a fogadod? Mit szóltál? Értem, mit szórakozok a másikük, filmezés. Keresd a csipet a tónál. Szerintem a gépben van ez. Gőjben van persze. Itt meg itt van ez, gyere, ezt megtaláltam neked. Benne volt a gépben. A fasz van vele, hova tűnt? Gyere már, meg tettem egyet neked. Gyere, Na, mondom ezt. most már. Nem büdös faszbat az így eltenni valami. Kicsi feketét is belettem egyszer. Olyan kicsi valami, milyen? Hát a színes lézercsük. Hiszem el. Megvan. Halleluja! Hogy jutott hozzá? Fent ott letapartad? Fogod a lason keresztül? Valahol fogom. De nem tudom, Szerintem az a sarka az askolat, de mindegy. egész közelről vagy úgy, persze. Hol az anyja, büdös, kurva kibaszott rosszat. Felteszed egy ilyen how to find the lost chip in the toner zacskó. Ez toner bag. Tessék. Itt van. Yes. Na most már elég lesz ennyi. In Top Shop. Laci, egy másik